Ritkán, mondjam. Korán reggel, ritkán, rikkant a rigó. Most egybe? Most egybe az egészet. Korán reggel, ritkán a... ritkán... Hogy van? Előről. Előről. Jó lesz az, jó lesz az, most alapul. Előről. Korán reggel, Korán reggel, ritkán, rikkant a rigó. és Na, most egyben. előről egybe. Korán reggel, ritkán, Tovább. ritkán, Igen. Tovább. ritkán, Előről kezdve. korán reggel, nem tudom. Korán reggel ritkán rikkant a rigó. Korán reggel, ritkán, Ritkán, rikkant a rigó. rikkant a rigó. Na, egybe az egészet előről. Korán reggel, nem tudom. Ritkán.